voltunk kézműveskedni, akkor volt sok helyen, szép helyeken, és jókat lehetett játszani. Így foglalta össze Barát Aletta az iskola nyári táborának eddigi eseményeit, ahol minden adva volt ahhoz, hogy a gyerekek jól érezhessék magukat. A pályázati segítséggel megvalósuló programsorozatban kirándulások, kézműves foglalkozások és játékok biztosították a vidám kikapcsolódást. A tábor egyik állomása a gyulavári kastély volt, ahol a gyerekek ott jártunkkor éppen a természeti kiállítást tekintették meg. Ezen kívül azonban még számos helyszín szerepelt a tábor programjában. Jártunk Városerdőn, jártunk a Várfürdőben, aztán most Gyulaváriban vagyunk, holnapi nap Póstelek következik, és próbáltunk olyan programokat kínálni a gyerekeknek, hogy egy percig se unatkozzanak. A gyerekek számára nagyon tetszetős volt a kastélyban látható kiállítás, hiszen a növényzet és állatvilág mellett a népi kultúrákba is betekintést nyerhettek. Nagyon tetszett mindegyik kiállítás, amit eddig láttunk. Különböző népek hagyományos ruházatait és bútorait, és különbözőféle állatokat. A kísérő tanárok szerint a tábor nem csak jó alkalom a játékra, szórakozásra, de egy-egy múzeum látogatása során a gyerekek hasznos ismeretekhez is jutnak. Úgy látom, hogy rácsodálkoznak sok dologra, amit talán még az ő nagy vagy szép vagy ükszüleik használtak azokra a tárgyakra, meg itt a Körösök vidékének az élővilágára. Voltunk Városerdőn is, ott is volt egy kirándulás, és amit ott láttunk, egy erdész, idősebb nyugdíjas erdész beszámolójából, az itt most visszaköszön a kitömött állatok, a használati tárgyak a trófeák formájában, és mindenre ráismernek, úgy látom. Ilyen pályázatos formában megvalósuló táborban első alkalommal vett részt az iskola, de mint megtudtuk, a visszajelzések alapján a későbbiekben is szeretnének hasonlót szervezni.